A kismalac és a farkasok. Volt a világon egy kismalac, annak volt egy kis háza egy nagy rengeteg erdő közepén. Egyszer, amint otthon főzögetett magában, egy nagy ordas farkas lopakodott a házához. Eresz be, kedves malackám, nagyon hideg van idekint, fázom! Nem ereszedek be bizén, mert megeszel! Eresz be hát legalább az egyik hátulsó lábam, hisz megvesz az Isten hidege. A kismalac alattomban odatett egy nagy fazék vizet a tűzre, azután beereszette az ordas egyik hátsó lábát. Ugyan, kedves malackám, eresz be már a másik hátulsó lábam is. Kedves malackám, eresz be a két első lábamat is. A kismalac beereszette a két első lábát is, de a farkasnak az sem volt elég. Édes, kedves kismalackám, eresz be már egészen, meglásd, egy ujjal sem nyúlok hozzád. A kismalac egy zsákot szépen odatett a nyíláshoz, hogy amint a farkas háttal jön befelé, egyenesen abba menjen bele. Így is történt. A kismalac nem volt rest. Bekötötte a zsák száját, lekapta a tűzről a nagy fazék forró vizet, és leforrázta vele a farkast. A farkas egy darabig ojtott, mert égette a forró víz, azután pedig hányta vetette magát, míg kioldódott a zsák szája. Kibújt belőle, és meglátta a kopasz a kismalacot a fa tetején. A farkas szaladt egyenesen segítséget hívni. Vissza is jött nem sokára a többi farkassal. Tanakodtak a farkasok, hogy mit évők is legyenek. Miképpen fogják meg a kismalacot, mert egyikük sem tudott fára mászni. Nagy sokára aztán határozták, hogy egymás hátára állnak mindannyian, így aztán a legfelső majd csak elégi. El is kezdtek egymás hátára felmászni. A kopasz maradt legalul, mert félt feljebb menni. Így hát a többi az ő hátára állt. Már olyan magasak voltak a farkasok, hogy már csak egyetlen egy hibázott. Az az egy is elkezdett már mászni. Akkor a kismalac elkiáltotta magát. Forró vizet a kopaszra! A kopasz megijedt, kigurult a többi alól, és úgy elszaladt, hogy sose látták többet. A sok farkas mind lepotyogott, kinek a lába, kinek a nyaka tört ki. A kismalac lepottyant a fáról, hazament, többet felé sem mertek menni a háza tájékának a farkasok. Itt a vége, fuss el véle!